Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Melyik férfi az igazi? Így hívom ezt a jóslást. Ez a felvétel egy személyes jóslás Nadivia számára. Kedves Nadivia, üdvözöllek téged. Van két férfi az életedben, és megnézzük, hogy melyik az igazi. Ez az első kártya mutatja a te jelenlegi helyzetedet. Itt van egy húzavona, és nem tudod, hogy milyen döntéseket hozzál. Két férfi játszik egy nagy szerepet az életedben. A következő kártya azt fogja mutatni, hogy mi gyengít téged. Ennél a kártyánál fontos a belső erő, a hit, ez a kiegyensúlyozottság, viszont ha bizonytalan vagy, és vannak félelmeid, akkor az gyengít téged. A harmadik kép mutatja azt, hogy mi erősít téged. Ami téged erősít, azok a te érzelmeid, a vágyaid és az álmaid. A hetes szám ennél a kártyánál a hold energiájára utal. És azok a vágyak és az álmok. A hold energiája azt is jelenti, hogy ezt te megkapod. A kelyhek utalnak a víz elemére, tehát az érzelmeidre, és higgy abban, hogy egy álom valóra vál. Most megtekintjük azt a férfit, aki gyakran jelentkezik nálad, és mindig keresi ezt a kapcsolatot. Mi az ő jelenlegi helyzete? Itt látható a fő papnő. Azok lehetnek spirituális témák, vagy ő hisz abban, hogy te vagy a lelki társa. Ő bízik abban, hogy ez a szerelem az ő részéről, ez a közeledés hozzád, hogy ez megvalósul. Ő úgy gondolja, hogy a ti kapcsolatotok az egy ilyen mély érzelmekre alapszik. Az is lehet, hogy álmodozik rólad, vagy úgy gondolja, hogy ismer téged a korábbi életből, vagy az a hite, hogy van köztetek egy ilyen sors kapcsolat. Mi gyengíti őt? Ezt most megtekintjük. Itt ez a lovas férfi bátor. Gyakran hoz gyors döntéseket. Előfordulhat, hogy meggondolatlan. A háttérben ez a szürke, ködös táj utal a félelmeire. Ezen át kellene tenni magát. Ezzel a karddal elvágni a félelmeket. A következő kártya azt fogja mutatni, hogy mit tud nyújtani neked. Az ő erei. Itt látható egy fiatal férfi, a kezében van az arany kehely, és az utala víz elemére. És a víz eleme az érzelmeket jelenti. Ő tudja ezt neked nyújtani. Komolyak a szándékai, és ez a férfi tényleg szeret téged. Ha úgy döntesz, hogy vele kialakítasz egy párkapcsolatot, akkor most megnézzük azt, hova vezet a jövőd vele együtt. Megint látunk egy fiatal férfit, az lehet az ő kisugárzása, olyan fiatalos. A kezében van egy arany érem, az mutatja az anyagiakat, ő gondoskodik rólad, gondoskodik az anyagiakról. Ez az érem jelenti az értékeket is, te értékes vagy számára. Amit még
ez a kép mondhat számodra, az a föld eleme. Neki komolyak a szándékai. Ő ki akar veled építeni egy ilyen tartós párkapcsolatot, ami számára nagyon értékes. Most megtekintjük a másik férfit, aki mindig megjelenik az álmaidban, az ő jelenlegi helyzetét. Itt látható egy férfi, aki visszahúzódó, mint egy eremit. Egyedül van, vagy egyedül érzi magát. De ő visszahúzódó. Nem jelentkezik. Én úgy gondolom, ő vár arra, hogy te jelentkezzél nála. A következő kép mutatja azt, ami őt gyengíti. Ezen a képen a holdat látjuk. Az jelentheti az ő anyukáját is, az anyai érzéseket. A hold szimbolizálja az álmainkat is. Ő álmodik rólad, de mivel ez a kártya őt gyengíti, ő nem hisz abban jelen pillanatban, hogy ez az álom valóra válhat. Ő vár arra, hogy te jelentkezzél, és mivel nem jön semmi, ezért ő elbizonytalanodott. A következő kártya azt mutatja, hogy mit tud nyújtani számodra. Ha én ezt a képet megnézem, akkor látom azt, hogy ő keres egy új utat, tekint más irányba. És ezt úgy is mondhatnám, ha ez az álom nem valósul be, mert te nem jelentkezel nála, akkor egy új utat keres. Lehet, hogy egy új párkapcsolatot. De itt ezen a helyen ez a kártya azt jelenti, hogy mit tud nyújtani számodra, akkor másképp látom ezt, mégpedig úgy tudom neked ezt elmagyarázni, hogy le akarja zárni a múltat, és keres veled együtt egy új irányt, új lehetőségeket. A következő kép azt fogja mutatni, mi történik akkor, ha te őt választod. Mi a jövőtök? Mit hoz a jövő, ha őt választod? Ő a te lelki társad. Ez egy szerelmes pár, és a kelyhek utalnak a víz elemére, és a víz eleme az érzelmekre, és a kettes szám te és ő. A következő kép azt jelenti, hogy mi várható rád. Itt ez a nyilas férfi mutat egy célt. És akkor elmúlik ez a húzavona. Döntéseket kell, hogy hozz. Melyik az igazi? Hallgass a szívedre. És most jön egy meglepetés. Középen látható egy kártya, és az egy lelki üzenet. Németül az van ráírva, Wandle auf der Brücke des Glücks. És az lefordítva annyit jelent, hogy menj át ezen a hídon, mert a másik oldalon ott van számodra a szerencse. Én ezt úgy tudnám elmagyarázni, hogy ez egy átmeneti időszak. És ott vagy a híd előtt. Menj abba az irányba, ami számodra fontos. És válaszd a te lelki társadat, mert látható az a ház a háttérben, az otthon, egy közös otthon, és pontosan az fog szerencsét hozni neked. Kedves Nadivia, így tudtam a kérdésedet megválaszolni. Örülök, hogy hozzám fordultál, kívánok minden jót, nagyon sok szeretettel, Dendera.
És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!